Sziasztok! Ez egy tutorial videó, hogy hogyan raktok át Blenderből Robloxba egy objektet, egy modellt, akármit, amit itt összeszenvedtetek. Először is, mit tudom én, csináljunk egy fatörzset, mert a fatörzs az nagyon jó dolog. Szabad időmben is mindig fatörzsezek. Szóval itt egy ilyen is... Fú, bazd meg, hány vertikulös volt? A fasz, ugye 8 vagy 8, ja, 8. Csinálsz egy ilyet. Nem, mit tudom én, mert tutoriál, azt most ezt kell csinálnod, hogy megértsed. Mert bal fasz vagy és magadtól nem értél rá. Amúgy csak viccelek, bazd meg, mert komolyan. Na. Erre rákattintasz. Kijelölöd, vagy rányomsz, tök mindegy. Látod a vertikuljait. Így már 16 van ugye, mert scale-eltem. Rányomsz egy file, export és fbx. Itt a selected object-ot bepipálod, rányomsz a Blender modellre, és elszéveled tree trunkként. Mihelyest ez megvan, export fbx. Én most nem fogom, mert már megvan. És átmész Roblox Studio-ba. Miután átvándoroltál Roblox Studio-ba, és csináltál egy baseplate-et, egy ilyet, tök mindegy miért, vagy akár egy meglévő valamibe beléptél, akkor rányomsz a Workspace-re, a mellette lévő plusz jelre, kiválasztod, hogy mesh part, ugye mi is a Mishpörköz, rákattintasz. Ja, ha nincs megnyitva a Properties, akkor menj a View-hoz, és itt rányomsz a Properties-re, és akkor meg lesz nyitva. Itt a Mesh ID-nél rákattintasz erre a jelre. Itt kiválasztod azt, hogy Tree Trunk, vagy akárminek, aminek elnevezted. Megnyitod. Miután mindent lejesszeztél, meg fog neked itt jelenni ez, esetleg vastagabba, esetleg nagyobba. Ezt itt, ha a scale megnyomásával tudod méretezni, van ilyen szó, azt nem biztos. És akkor így van egy gyönyörű fatörzsed, amihez csinálhatsz levelet, akár Robloxba is rányomsz így erre, azt így rábaszod ezt. Kész, bazd meg, fa. Szép zöld, ki lehet színezni, mit tudom én. Mindent is lehet vele kezdeni. Akkor ezt ráhúzhatod erre. És itt kész a Love Poly fád. Gyönyörű. Ilyen szép fát én még nem láttam. Na de komolyan ez csak egy tutorial volt, szóval itt tudsz bármilyen Blender modellt átvinni Roblox Studio-ba. Lájkoljál, szuboljál, mindent is csináljál, köszcső!